Élelmiszer érkezik az Aquarius fedélzetére. A hajón több kisgyerek, várandósnő és több mint 100 kísérő nélküli kiskorú is van, összesen 629 migráns zsúfolódott össze. A mentőhajó Szicília felől tart Spanyolországba, miután hétfőn az olasz hatóságok nem engedték be egyetlen kikötőbe sem. Ellenben a madridi baloldali kormány felajánlotta, hogy befogadja az embereket. A zsúfoltság miatt azonban aggódnak a hajón. Elméletileg csak rövid útra vállalkozhatnánk, hosszabb útra csak akkor, ha az embereket megfelelő körülmények között tudnánk elhelyezni, magyarázta a hajón dolgozó egyik segélymunkás. Az olasz parti őrség kedden 3 hajót küldött az Aquariushoz, hogy tehermentesítsék. A bevándorlókat azonban ezeken is Spanyolországba szállítják. Valencia készen áll a migránsok befogadására, jelentette ki a spanyol külügyminiszter. Josep Borrell kiemelte, ami történik, az nem olasz, spanyol vagy görög probléma, hanem összeurópai. A francia elnök úgy fogalmazott, hogy elítéli az olasz kormány felelőtlenségét és cinizmusát. Kiemelte, Rómában politikai célokra használják fel a helyzetet. Az elnök úr szeretné egyértelművé tenni, ilyen krízis helyzetben a nemzetközi tengerészeti törvények értelmében a legközelebbi kikötő felelőssége a hajó fogadása, tolmácsolta Emmanuel Macron közleményét szóvivője. Az olasz belügyminiszter közben német kollégájával Horst Seehoferrel egyeztetett az európai migrációról. A közlemény szerint Róma és Berlin közös javaslatot készül bemutatni a június végi EU csúcson az unió külső határvédelmének azonnali megerősítéséről. Annyira lehangoló volt azt hallani éveken keresztül, hogy a tengeri határokat nem lehet megvédeni. Magyarország üdvözölte az olasz kormány lépését. Orbán Viktor példaként említette Ausztráliát, amely ország rendkívül határozottan védi hosszú partvonalát. A kormányfő a szlovák miniszterelnökkel közösen tartott sajtótájékoztatóján rámutatott, nem a határvédelem képessége hiányzott az olasz hatóságokból, hanem az akarat. Az akarat visszatért Olaszországba. Nagy pillanat ez, valóban változást hozhat az európai migrációs politikába. Sok sikert kívánok az új olasz kormánynak, és mindenben támogatjuk őket. Peter Pellegrini szlovák kormányfő úgy vélte, nemet kell mondani arra, hogy európai pénzből drága mentőrendszert építsenek ki, hogy mindenki, aki vízre száll, számíthasson rá, hogy kimentik és automatikusan az EU területére szállítják. És mi közben érezzük a tökös lacsó illatát, azért picit komolyabbra fordítsuk a szót. Az elmúlt egy hónapban történt valami, nem nagyon tudom az okát, de nem sokára megtudjuk ezt is. Valamikor ugye egy hónapja az osztrák kancellár azt mondta, hogy nincs illegális bevándorlás. Aztán jött Angela Merkel, és néhány nappal ezelőtt azt mondta, hogy a magyarok helyettünk védik a határokat, és aztán jött az új olasz belügyminiszter, aki szintén azt mondta, hogy nincs illegális bevándorlás, jó éjszakát. Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő a vendégünk, szép estét kívánok! Mi történt? Mindenkinek megjött a józan esze? Jó estét kívánok! Ha rövid választ kell adnom, akkor az, hogy igen, de ha egy kicsit részletesebben, akkor az események meggyőzték Nyugat-Európa vezető politikusainak egy részét, alá szeretném húzni egy részét, hogy ebben a helyzetben az a migrációs politika, amit az elmúlt években Európa folytatott, az nem lehet továbbvinni, magyarul. Az osztrák kancellár, amióta színre lépett, közölte, hogy Ausztriának nem kellenek a migránsok. Nulla. Fölépítették... Lehetett tudni az előzetes dumáiból is, ahogy ő felkészült a kampányra, persze, már ott volt kampánytényezőként. És hát nem a szocialistákkal alkotott koalíciót, mint korábban volt, hanem a Szabadságpárttal. Ettől kezdve a migráns politika ugyanazt mondta, amit a magyar miniszterelnök Orbán Viktor, Olaszország. A választásokat megnyerő két párt alapértéke az, hogy Olaszországba több migráns nem jöhet be, és az ott lévő illegális migránsok közül, alá szeretném húzni illegális, 500 ezer főt ki kell toloncolni, ez nagyon nehéz, Franciaország. Fél millió emberről beszélünk. Fél millió emberről, de hát elnézést kérek, hát több millió ember van Észak-Afrikában, aki azt várja, hogy mikor tud átjönni Európába. Most egy hajóügyből óriási botrány van, lehet, hogy lesz időn átérni. Franciaország egy perc alatt elítélte az olasz politikát, hogy micsoda a dolog, hogy nem fogadják be azt a hajót, de azért a olasz válasz az volt, hogy bocsánatot kérek. Csak tavaly a franciák a francia-olasz határon 85 ezer embert visszaküldtek. Tehát máshogy fogalmazva Európa váltott, Merkel. Én végignéztem Merkelnek ezt az éjszakai műsorát, ami számomra érdekes volt. A műsor ugyanis úgy indult, hogy a G7-es csúcsról beszélnek. De kiderült, hogy egy órát lehetetlen erről beszélni, hát itt néhány mondattal el lehet. A G6-os csúcs volt, mostanában azt mondogatják,
Trump megnyilvánulásai okán, de ez igen, a válasz az, hogy igen, de ha ön ezt mondja, a G6+1 igaz, csak a G6 sem egysége semmibe. A merkeli álláspont az volt, hogy Európa egységes olyan többek közt a migráció kérdésében nem tud. Mi volt a merkeli mondat lényege? Merkel azt mondta, hogy Magyarország védi Európát, benne Németországot, a magyar kerítés, mondta Merkel, ilyet egy évvel ezelőtt nem mondott volna, a szerb határon Európát védi. Amikor a Anne Will, aki a műsorvezető, megpróbálta bevinni Merkelt idézőjelbe a dzsungelbe, hogy mondjon rosszat a V4-ekre, Merkel nem volt hajlandó. Azt mondta, hogy a V4-ek politikáját megérti. Merkel. Azért az elmúlt órák tapasztalata az, hogy összehívják a német tartományok belügyminisztereit. Erre a konferenciára nem hajlandó elmenni a német belügyminiszter Seehofer, aki a bajor kormánypárt, a CSU elnöke. Tehát itt megint meg kell állni, mert óriási viták vannak Németországban, hogyan tovább. Nagyon a német belpolitikában, mert ez ennek a része, azt gondolom. Nézzük akkor kicsit azt, amit valóban itt a földközi tengeren mostanság történik, és ami kiválthatta az olasz belügyminiszter nagyon erőteljes véleményformálását is. Van ez a bizonyos hajó. Ez azt hiszem, hogy példaértékű Aquariusnak hívják, fölvett egy csomó migránst, egy német tulajdonban lévő holland zászló alatt hajózó hajó, hogy majd elszállítja őket Olaszországba. És azt gondolom, egy nagyon emberi megoldást talált Olaszország. Nem tudjuk befogadni a migránsokat, de tudunk küldeni orvosokat. Aztán tessenek hajózni, ahol lehet. Ha most jól tudom, akkor éppen Spanyolország felé mennek. A válasz az, hogy önnek igaza van, jön a de. De Olaszország kerek-perec közöttein több migráns nem hajlandó befogadni. Zárójel. Itt mi az alapdilema? Az alapdilema az, hogy mindenki attól rettek, hogy a törökök megnyitják a görög határt. A görögök szokásuk szerint nem hajlandók a migránsokat megállítani. A görögök mindig azt közlik, hogy megállítják a migránsokat, ha cserébe elengedik a görög államadóságot. Ez vicc. Vagy ha a németek... Nem vicc ez. Nagyon észnél vannak ők. Ez gyakorlatilag zsarulás. Nem vicc, zsarulás. Igen, csak Európa erre nem vevő. Ugyanis a görögök nem hajlandók erre, akkor a görögöknél ott fog renni több tíz vagy százezer vagy millió migráns, mert akkor Görögország északi határait kell lezárni. Még egy mondat. Azért annyit látni kell, hogy új migráns útvonalak vannak. Az embercsempészek rendkívül nagy összeget keresnek a migránsokon, és ha nem mehetnek tovább a migránsok az eddig irányba, akkor viszik őket más irányba, Albánia, Bosznia-Hercegovina, Horvátország, Szlovénia és Ausztria. Ausztria zárt. A szlovénak bejelentették, ha kell, hadsereggel zárják a határt. A horvátok, akik 2015-ben mindennek elmondtak minket. Ugyanaz... Kettő nap alatt, nem, egy nap alatt összeroppantak, azt hiszem, a migránsválság alatt. De pillanatok alatt már bejelentették, hogy Horvátország nem enged be migránsokat. Tehát máshogy fogalmazza, az a politika, amit Magyarország egyedül kezdett, jelenleg ott tartunk, hogy Európa egyre nagyobb része felsorakozik mögénk. Melyik a komolyabb veszélyzóna? A szíriai arab zóna, vagy az észak-afrikai? Honnan érkezhet egyébként akár Olaszországon keresztül, vagy azt megkerülve több migráns illegális bevándorló Európába? Ha én ezt a kérdést ma teszi föl, akkor a mai válaszom az, hogy két évvel ezelőtt a fő veszélyzóna Szíria volt, jelenleg a szíriai polgárháború vége felé közeledünk, lassan, ellentmondásosan, és egyre több migráns akar bejönni Európába, részint Észak-Afrikából, részint Fekete-Afrikából, részint Ázsiából. Tehát ha megnézem, hogy Banglades, Pakisztán és egyéb területekről, akkor azt kell mondanom, hogy ez mind gazdasági migráns. Tehát nem politikai migránsokról van szó. Én két nappal ezelőtt jöttem vissza, végigjártam Finnországot, Baltikumot, Dániát, Németországot, stb. Egyre több a migráns, és egyre jobban zavarja az ott élő fehér lakosságot. Máshogy fogalmazva, az európai politikának lassan, de váltania kell. Köszönjük szépen, megvannak erre, azt gondolom, a precedensek, és talán jó irányba haladunk. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Magadjának.